Sziasztok, Black és ez itt a Dungeons 4 negyedik része. Az előző részben folytattunk a kis kalandunkat azzal, hogy felneveltük az új gonoszt, de még van hol fejlődnie. És eközben Tristan fogta és a Thanos csettintéssel visszahozta az eddig megölt embereket, plusz Thanost. Ahogy én csak úgy hívom, hogy Uter, úgyhogy kezdődnek a komoly problémák, főleg, hogy jössze Thanos is, aki elég komoly fenyegetés jelentett a Dungeons 3-ban. Na, de hát ugye már karácsony van, és a fejlesztők előrukkoltak egy ilyen kis karácsonyi dizájnnal, már egy a főmenüben, meg a zenén is hallani. Nagyon cuki. Szóval Talia is kapott egy ilyen karácsonyi skint, meg a Hand of Terror is, ilyen kesztyű van rajta. Kis taknyok is kaptak Mikulás sapkát. Látszik, hogy nagyon törődnek a játékkal. Meg ezt ugye be is lehet így állítani, hogyha esetleg nem szeretnénk. Ez tiszta olyan, mint a King's Bounty Dark Knight-ja. Szóval, The Cathedral of Light. Mit kell csinálnunk? Az új skillt úgy tudjuk elérni, hogy egy horda karaktert se szabad hagyni, hogy sztrájkoljon. Tehát ki kell elégíteni teljesen a kívánságukat. És az új képesség meg az lesz, hogy ha horda egységet veszek, akkor 400 XP-vel kezdenek, és plusz 50% XP-t kapnak. Nem rossz. Gyors fejlesztés a horda egységnek. Achievement, hogy meg kell csinálni a pályát. El kell pusztítani az összes kalitkát és hős épületet. Tehát teljesen el kell foglalni a pályát. És ki kell szabadítani a nagát. De jó, boldog királyság, mindenki happy, mindenki visszatért, Thanos csettintésnek köszönhetően. Should one have seen this coming? Well, presumably, because with a name like that it was probably inevitable that he would pop up again. És ott is van. In honor of Thanos and all the other people who had been resurrected, a great feast was proclaimed in the Cathedral of Light. How do you feel, Father? Are you well? Of course, son. Ha! How could I not be well now that I am finally back among the living? I am so eternally grateful to you, my boy. Let's celebrate together with our victory over darkness. So be it, Father. I have ordered one of my strongest warriors to guard the impregnable gates to the city. Nothing will come through them to disturb our celebrations. Go forth, Hordor. Show us what you can do. Hordor? Hordor. My idiot friend has got Még egy Game of Thrones reference. Even more idiotic foster father, and just for fun, all the heroes I killed in the previous part. Oh, at least now there's something to do. Forward, orcs! Time to blow up that party! Na, a bulinak vége. Were unable to take these gates. Probably not even a dragon mother or a mother of dragons would have been able to tear them down. Total bummer, namby-pamby little pack of orcs. But hey, fine. I'll just find some other way to blow up that party. After all the time Talia had spent talking about blowing up, it was inevitable that she would be hit by a flash of inspiration. Beneath the Cathedral of Light, there was an ancient, long-forgotten cellar.
If this were filled with explosive material, it would probably lead to a dynamite buzz for the partygoers. Everyone stop. I just had a flash of inspiration. If we stack some blazed beer under the cathedral, we can blow the damn place up along with Tanos. I am so brilliant. Forward, little snots. Gather hops and malt, and let's get this party started. Let's get this party started. Set about building a brewery complete with brewing kettle. An important step on the way to brewing blazed beer. Jó, szóval a tervünk a következő. Hát Thanos és mindenféle ember, aki visszatért, ugye a Thanos csettintésnek köszönhetően ott ünnepel a Cathedral of Light-ba. Milyen boldogok, csak hogy hamar el fogom rontani a kedvüket. Ugyanis, hát megépítették ezt a kaput, és nem tudunk átjutni sehogy se rajta. Ezért, ha nem tudunk átjutni, hát akkor csinálunk egy bombát így a föld alatt, méghozzá sörből, egy sörbombát, és akkor nem elég, hogy ezzel az egész partit szétbombázunk, de még magát Thanost is megöljük valószínűleg, de nem hiszem, hogy olyan könnyű lesz Thanost intézni, egy bombával. No, és milyen jól néz ki, még rendesen a Throne Room is kapott ilyen custom skint is, hát ez állat. És akkor jó sok épületet kell lesz majd fent lerombolnom. És itt van középen az ünnepség. Thanos 8000 élettel, Dwarfkin, Brynhilda és Tristan. The celebrations were in full swing. Tanos, the good paladin of light, however, wanted to give this joyous celebration a more personal touch. Friends, brothers, comrades, it's good to have you by my side again. My beloved son Tristan saved us all. I have had some of the hideous old monstrosities captured in his honor. Tristan, to you belongs the honor of bringing the purifying fire upon them. Father, does that really need to be done? I think we could... Oh, son, you are so humble. I'll just spring in and take over for a minute. This is for you, son. Enjoy the show! Looks like those two have found each other again. Tanos is still the same dumbass he was when I put his head on his gear. And that's where he should have stayed. But Tristan, the miserable idiot. At least they have no idea of the favor they've done me here. Okay, little snots, get to work. Dead horde creatures could easily be resurrected at a defibrimat in a horde laboratory. Fortunately, a supposedly dead creature was mysteriously returned to the dungeon, where some little snots picked it up to carry it to the horde laboratory. Szóval, ében nagyon kijött apa a fiával. Talán mondta, hogy Thanos ugyanolyan seggfej, mint régebben is volt a Dungeons 3-ban. Nem változott. És szívesen látná újra a fejét a lándzsán. Hát, a fia meg így nyavajás. És közben... Time on my 14th birthday, when you dumped that bucket of pig's blood over my head. Men, drive that rabble off. I don't want my father to be disturbed. Oh, yes, that's right. The red birthday. Oh, those were the days. Talia's activities in the underground had not gone unnoticed. Heroes set out to destroy the... Milyen kedves volt Táliától. As if those few pathetic wretches stand a chance against us. Go on, polish the traps, sharpen the axes, stretch tripwires throughout the dungeon. The first horde creature had been resurrected as a defibrimat in the horde laboratory. Excellent, welcome back. I just happened to have a... Milyen kedves volt Táliától, szólta Tristan, hogy 14. születésnapjára fogta, és disznóvérrel leöntette. Enemies have entered the dungeon. Nem kedves?
még a testvér szeretet. Szóval, hogy nézem, kaptunk új talentot, meg új szobát is. Ja, és akkor most már kaptunk egy bravery-t, ahova jönnek az orkok sörözni, és 5-ös szint kell hozzá, azután még követelik, hogy sörözhessenek, és a Horde laboratorit, ahol, hogyha meghalnak a Horde egységek, akkor ide jönnek fejleszteni. Még hogy ezt abból ezzel kezdünk. És igen, itt is rengeteg manavor van, szokásához híven. Aztán milyen talentok vannak még? Más új talent nincsen. Max ez a Complex Traps, eddig azt hiszem nem volt. Igen. És egy csomó újfajta csapdát tudunk ezzel csinálni. Hát most nem fogom elolvasni mindet. Néha ugye el szoktok bukkanni ilyen kis események, hát minden pályán van úgy esemény. Ilyen újabb vendégek akarnak bemenni. És hogyha ezt megakadályozzuk, akkor kapunk ugye Evil-nest. Érdemes megakadályozni, hiszen sokat ad. Let them come. Off you go. Build traps, sharpen your weapons, and have fairy tale throat songs part 3 at the ready. That way the pain won't stop at the face. It'll go all the way through to the ears. This is not only dungeon. That's not very nice. Don't even have an invitation. Come on, guys. Get rid of that lot, and then bring me the beer. Keep your dirty hands off my beer. I need it for a... Never mind. Go on. Knock them down. Flatten them. Shave off their beards. Szóval lényegében a törpök azok kiszagolták, hogy sört főzök, és itt van egy kis királyságuk, úgyhogy ki kell füstölnöm őket. Ha errefele, északfele ássunk, akkor itt találtunk egy nagyobb adag goldveint és egy artifactet, ami azt tudja... Ó! Tehát nem konkrétan a horda egységeknek az összes ilyen dolgát így kielégíti. Tehát nem vagyok kötelező akár sört adni nekik, vagy bármit. Ez egy nagyon jó artifact. Mondhatni nélkülözhetetlen az achievement eléréséhez. Plusz annyit akarok mondani, hogy ha itt ezen a részen tovább megyünk, akkor megjelenik ez a Naga királynő, akit ki kell szólítani. De nagyon gyorsan kell kiszólítanunk, innen középről indul el, és kb. Idáig ér el. Szóval egészen idáig be kell jönni, tehát csak akkor készüljünk ennek a kiszólításának, a Naga királynő kiszólításának, hogyha már eléggé fel vagyunk készülve. Sikerült teljes egészében elfoglalnom a teljes térképet fent. Nem egyszerű. Nem egyszerű, szóval én főleg ugye mindig az achievementre megyek rá egy adott pályán, hogy ne kelljen újra kezdenem. Így is már több mint 2 órája játszom ezt a pályát. Hát igen, általában én egy másfél órát minimum szállok egy pályára, hogy teljesen ki tudjam tapasztalni, hogy mégis mire számítsak. Mert én nem annak a híve vagyok, hogy lerassolni az egészet, aztán csókolom kész. Én szeretem felfedezni a dolgokat. Szóval, mint mondtam, hogy ehhez az achievementhez tényleg úgy kell, hogy fogjuk, és amint áthaladunk ezen a részen, a belső részen, igazából onnan tudjuk, hogyha ilyen keményebb tornyok vannak, mint ez az ágyús, balisztás, onnan tudjuk, hogy ez a keményebb rész. Ha azon áthaladunk, akkor egyben meg fog jelenni ez a Naga, akit itt kísérnek, és ki kell szólítani egyből. Úgyhogy tényleg arra érdemes rámenni. De megcsináljuk az achievementet, akár újra is kezdhetjük a pályát is, nem kell ezzel foglalkozni. Ami fontos, hogy rengeteg mana worm van, ugyanúgy,
a pályán. Onnan lehet főleg észrevenni, hogy egy nagyobb csomagban vannak a manák. Vannak ugyanúgy ilyen sárkányfészkek. Itt is volt, itt is. Főleg itt ez a részen, itt látható, rengeteg volt. Úgyhogy arra kell figyelni. 4 ilyen végtelen aranyforrás van. Itt nem messze. Itt a legszélén. Meg itt. Aztán az a baj a pályával, hogy ugye jönnek ezek a karavánok, és ezekből fogunk tudni főleg gonoszságot szerezni. Na de az a gond, hogy ha mondjuk innen jön, mert általában még innen szokott jönni lentről, akkor itt át kell verekedni magunkat 2 erős tornyon, ami az elején az nagyon tud fájni. Tehát én azt tanácsolom, hogy még hogyha bel is hal az összes egységünk, szedjük össze. Legalább egyszer-kétszer, mert azért 600 e-wellness az 600 e-wellness. Aztán, ami újdonság még, ezt mondjuk nem nagyon használtam még, de már rég lehetett, hogy a workshopban raktunk egy ilyen infuse omatot, de ez minimum 3-as szintűnek kell lennie a talent fejlesztésnek. Ez az infuse omat azt tudja, hogy a toolboxból és a manából, tehát így a kettőt összerakja, csinál egy ilyen infuse omatot, vagy mi ez, ilyen magic batteries, bocsánat, ez a megfelelő neve. Ez a magic batteries azt tudja, hogy ha rádobjuk egy gépezetre, akkor jó sokáig, hát nem számoltam ki meddig, de kb. Olyan 2-3 percig folyamatosan gyárt nekünk a gépezet, tehát nem kell ott lennie a kis takonynak, ezzel könnyítve a munkánkat, tehát ilyen automatikus lesz. Tehát nem upgrade-eljük, csak egy kis időre, de amúgy nem rossz. Tetszik ez a szerkezet, de meg is mutatom, hogy milyen. Például itt van a, mit tudom én, ez a krétomat, rárakjuk és akkor ilyen fejlettebb verzió van, és akkor így folyamatosan gyártana magától, csak most tele van. Úgyhogy érdemes ezt kirakni. És az a brewery, mondtam, ez is az új szobánk. Hát ide járnak sörözni az orkok, de csak akkor, hogyha 5-ös szintűek. És ugye az a feladatunk, hogy ezt a szobát fel kell tölteni hordóval. Ja, igen, segítségképpen még itt ezen a részen volt elrejtve 10 darab hordó. Meg némelyik helyen volt egy-két ilyen poti. Most azt meg nem mondom hol, talán itt. Fogalmam sincs. Igen, közben ezek jönnek állandóan. De karok. Igen, hogy új talent még. Most már hordát is 8-as szintre lehet fejleszteni. A dungeon 9-esre. Úgyhogy jó sokáig elhordtam a pályát. És minden egyes egység, hordó egység, tehát az ork, a naga, a goblin és a gnome megkapta az 5-ös szintű fejlesztését, szerintem ez a legnagyobb. Azzal, hogy az 5-ös szintre fejlesztjük, át is alakul. Az ork egy ork championné, a naga egy naga championné, a goblin egy goblin championné, a gnome egy gnome championné. Onnan tudjuk, hogy champion, hát, hogy keményebb azért, sokkal több a HP-ja, nagyobbat baszoda. Igen, amúgy amíg ezek harcolnak, addig ugye a térképen 3 olyan ketrec van, amit ki kell szavítani. Mind a 3-ban egy-egy champ tartózkodik, egy orc champ, egy goblin champ, meg egy naga champ. Hogy nem tudom már milyen champ, mindegy. Szóval így néz ki, a goblin champ. Meglógolja a kemény farkas, mondjuk a goblin nagyobb majdnem, mint a farkas. Ilyen új képességeket is kap, tehát így rácsárgyol az ellenfelekre, így át megy rajtuk, fellöki az összeset. A nagának talán ilyen healing aurája van, tehát nem is kell healelnie, hanem így folyamatosan
Pillel, hát az orkot nem tudom, hogy nagyon bedeszen néz ki. Még ez a kobold csemp is. De hát majd, ha eljutunk odáig szerintem, mert szerintem az összes egységnek, tehát a démonnak is lesz egy ilyen fejlettebb változata, meg az undeadeknek. De mindesetre tetszik. Ja, igen, még a lakhelyük is így megváltozik, hogy ilyen keményebb lesz. Felabrédeltebb helyük lesz. Azt leülnek a pihenni. Na, de azt mondom, hogy töltsük meg ezt a helyet a hordóval. Itt szépen felkapom. Aztán hadd szóljon nagy bum. The cellar below the cathedral was filled to bursting with glazed beer. Tanya and the explosive eagle went about setting off the fireworks with huge grins on their faces. Oh, I can hardly wait. Time to push the big red button. Big red button. Hát akkor már nincs más hátra, mint Push the button! Fine dust indifferent evil had ignited a fulminant display of fireworks. The Cathedral of Light was now just a smoking crater, as was much of the city surrounding it. A large number of the heroes who had just celebrated their resurrection suddenly found themselves piles of ashes. That was a great celebration. I like making an entrance with a bang. Yoo-hoo, Father, are you still there? Are you that sad little pile of ashes over there? mennyivel lesz. Good, good. Can I just sit out on my balcony and drink wine for the rest of the game? But the news of Tanos's passing was premature. He and Tristan had survived the explosion. Hát persze, hogy túlélik. You evil bitch. I Te knew gonosz you'd show kurva. up, but you won't get me that easily. How the hell did you guys survive that? Tristan and I were dancing on the table during the explosion. 100% solid oak. 30% off if you picked it up yourself. Who can say no to that? Stupid brand name merchandise, but whatever. I'm actually rather happy. Your survival means that I can now kill you again! Evil will never triumph over me. Well, at least not twice. Die, Talia! Ez is twice. Arra idejűválom ezeket a párbeszédeket. Szóval ja, a Thanos túlélte. Hát túl könnyű lenne azért a játék, hogy túl rövid, hogyha ne élné túl a szerencsétlen. Úgyhogy ja, folytassuk azzal, hogy Thanost basztatjuk. Tanos's crusade against Talia. Talia had once again turned Thanos against her and aroused his holy fury. An epic battle was about to begin. Epic battle. És mindenki, akit fejlesztettem, hogy Tristan Thanos csettintéssel, az most por lett. Porból lett, porrá lesz. Ismét. Szóval Thanosnak elindult a kampánya Talia ellen. Csak ez nem fog ugye sikerülni. Nézzük az achievementeket. Create 5 Ghost Heroes in Thanos. Tehát 5 szellemhőst kell csinálnom. Ó. Tehát csak élő egységeket használhatok ebben a pályán az achievement elérése érdekében. Hát azon nem újon. Szóval az a skillnek a feltétele, hogy 50%-ot el kell pusztítani minimum a mi ez? Kaparsókból, hirtelen akartam mondani. És a képesség meg azt tudja, hogy 15%-kal kevesebbe kerül aranyból, mint evilnessből az élőhalt talentfák. Hát ugye már van démonból meg orkból, gondoltam, hogy lesz
Undeadból is. Tanos and his foster daughter Talia once again faced each other in a merciless battle. Tanos had rounded up the last of his allies to resolve the battle once and for all. Father, do you really want to go that far? Talia may have lost her way, but in the end, surely we can still talk to her and come to an agreement. Son, I am impressed with how much you still believe in the good in your stepsister. But the time for talking is over. Talia was able to get me once through my goodness. That won't happen to me a second time. The Gauntlet of Finitude gives us a chance to beat Talia. Rise, men! It is time once again to enter the service of good and incinerate evil once and for all in the purifying fire of the light. Tanos used the Gauntlet's power to revive the heroes once again and call them back from death. They rose from their graves and marched towards the dungeon as Tanos commanded. Onward, you noble warriors! Receive the blessing of the blazing flame and bring doom upon my foster daughter! As if a few old heroes from the last century would still have anything to say about that. The traps are trained and the creatures polished. Or the other way round. Whatever. Time to die, old man. The insidious evil's traps performed admirably. It was certainly an excellent idea to increase their number. Tanos was protected by the Gauntlet of Finitude's power, but Talia knew that its power was limited. Then we have no choice but to wait until Tanos runs out of juice before we can take care of him. But then, at least I have time to choose a beautiful new spear to stick his head on this time. Szóval Tristan megpróbálta meggyőzni Thanost, hogy nem kéne erőszakhoz folyamodni minden, de mondta Thanos, hogy elég volt a dumából, meg kell mutatni Taliának, hogy milyen fából faragtak minket. Itt már a szép szó nem ér semmit, úgyhogy Thanos papa bedődött, és az erejét arra használja, hogy a holtakat felkeltse és megáldja. Tehát most védekeznünk kell, addig, amíg Thanos ki nem fullad így a varázserőből. Aztán kaptunk pár új csapdát, ahogy nézem, meg most már 10-es szintű a max a dungeonből, és ezt Isten 8-as, ja, most már is fejlődött 8-asig, és új szobánk ez az Ice Stone. Dent Heroes are stored into the Ice Tomb. Tehát ide rakják a halott hősöket, és akkor így nem tűnnek el, hanem így le lesznek fajaszva, komposztálva lesznek, úgymond. Robert as Ghost Fight. Tehát ide berakják, és akkor ilyen szellemként jelennek újra. Oké, milyen fura ez a csapda. Még az a baj, hogy egy kis takony kiesik. Se baj. És akkor 3 helyről is kell védekezni, hát nem szeretek védekezni, úgyhogy én, ha úgy van, támadok. És akkor ezekből a temetőkből, és akkor erre számít az achievement. Na még jó, hogy ezt a skillt hoztam most magammal, Master of Traps, ez most ide jól fog jönni pont. Szóval... Hogy is volt? Igen, hogy 50%-ot el kell pusztítani ezekből a kaposokból, tehát minimum 4 ilyen temető pontot meg kell hódítanom, és ott is van Thanos bácsi. Ráadásul elérhetetlen, meg milyen jól lenne, felmennék, aztán már kinyírnem. The merciless evil had destroyed all the coffins in a graveyard. Tanos would no longer be able to use them.
That's exactly the way it's supposed to work. Well, somehow it's a little weird that we, the evil, are now destroying graveyards so that Tanos, the good, can't use the corpses there. Still, it's essential in helping to define Tanos's character, so that the person in front of the screen also understands that he's a rotten person and deserves every ounce of the beating we give him. The person in front of the screen is playing dungeons and is torturing, looting, and pillaging their way through the 11th mission with me. I don't think that Tanos's character traits need to be defined any further. Good. You have a point there, that's true. Már engem számon kérnek, vagy belevatnak, hogy jó, ez a szadista ember játszik ezzel a dungeon-zel. Ezt meg én vagyok számon kérve. Ennyi. De igen, hogy érdemes nappal is támadni. Probably pick themselves out a couple of nice graves and coffins. Come on, creatures. Let's reduce them to mush. Let's pound them into dust. Let's cover them in vinegar because it hurts. Na tehát Tanosnak randomba most oda portolt. Nem tudom, mi történt Tanosszal, de szerintem bebugolt. Moonwalkol egy helyben. Na nem baj. Mit akarok? Ja igen, hogy megjelentek közben ilyen házikók. Ide van egy pici házikó. Életre kelnek. Eléggé kemény elfelek. Ezeket lehet így verni plusz evilnessért. De ezek is ugye így reszetelődnek. Hát ahogy folyamatosan támadnak, érdemes csapdákat helyezni mindhárom részre. Arra kell még figyelni, hogy sok ilyen pókfészek van, hogyha így errefele meg errefele bányázgatunk. És ilyen a Ice Tomb. Ide be lehet dobni a hullákat, és akkor így újraélednek. Ilyen éli halottként. Nagyon menő. Ha erre felássunk, hát nem tudom, azt szerintem az északi vagy déli bejárattól egy kicsit lefele, itt találtunk egy artifactet, ami azt tudja, hogy az összes egységemnek a sebzését megnöveli 10%-kal. Azért ez már döfi. És igen, amúgy azóta is be van bugolva, én kihasználom. Nem zavarom, de utoljára fogom hagyni. És ez az Ice Tomb, ez a legjobb épület az undeadeknél. Hogy miért? Tegyük fel, hogy akarok ugye átalakítani hősöket, ilyen élőhalattá. Amit akarok átalakítani, azt ide fogom, berakom, és az úgy majd fasztálódik, nem fog eltűnni. Amit akarok hőst, azt fogom és berakom ide. Így lefagyasztom, és rendesen használom tényleg a szellemét. Én azt tanácsom, hogy várjuk ki, hogy elit egységeket használjunk, még például itt vagy Elite Assassin. Nézzük meg, hogy milyen a képe, és akkor én, hát ugye mindig Elite egységből szinte csinálok egy szellemet. Milyen jó, komolyan. Arthas, a Lich King az semmi hozzám képest, olyan sereget tudnék így kreálni. Mert ez nem számít a populációba. Még egyszer mondom, nem számít a populációba. Tehát mondjuk 20 a max populáció, hogy csinálunk egységekből, és ebből végtelen lehet. Végtelen. Úgyhogy ez nagyon OP. Nagyon OP. És igen, nem úgy van, hogy mondjuk legyőzik a szellemet, aztán megsemmisül, kész, hanem rendesen visszatér ide, regenerálódni, és akkor kezdheti újból. Szóval ez
fantasztikus épület. Megmutatom, hogy mire képes ez a házikó. Ez nagyon kegyetlen. Tehát eddig az Elemental meg az Unicorn is az semmihez képest, mert ez folyamatosan terletizik. Ilyen hordókat dobál. Nagy terletit nyom, és folyamatosan használja a képességét. Meg se áll. Egyszerűen támadni nincsen időm. Plusz még charge-ol is. Plusz még charge-ol is, meg idéz is. Ilyen alapegységeket legalább, de akkor is ez a ház, ez bitangerős. Úgy vagyok elő, hogy leszarom. Nem is érdekel, nem állok ki a támadásaiból, inkább csak odáig azt oda baszok. De csináltam majd mentést, és kibogoltatom Thanost. Hát ha... Nem tudom mi van úgy vele. Én már befoglaltam mindent, elpusztítottam az összes temetőt. Legalábbis amennyit el lehetett, mert már csak ez van. De... Én nem is lehet megközelíteni ezt a helyet. Bobin miatt. Ez úgy faszom. Még ezek meg sértetetlenek. Sikerült kibugoltatnom Thanost. Azzal, hogy rászpelleztem egy ilyen Betswarmot. De csak annyi a lényeg, hogy rá kell spellezni egyet, és akkor igazából azután az következne, hogy fogja, és akkor dühében, vagy nem sikerül leverni engemet, fogja, azt így fejbe veri a egyik egységét. És arra lesz kíváncsi, hogy ha elpusztítom az összes I killed your goddess, and pity is something I had to look up in the dictionary. You worn-out sack of dead meat. You should climb back into the grave you crawled out of. I'll be more than happy to help too. Szóval vissza kéne másznod abba a sírba, onnan jöttél. Portál? Father, what are you doing? You just accidentally knocked this man to the ground. I'm doing excellently, son. Don't worry. I'm sure he was a heretic. So in fact, all I did was purify a poor lost soul. But I'm fine. Look, I can pull out trees and crush rocks, just like this one. Ez bolond. Thanos indeed seemed massively strengthened by the gauntlet of Finitude and crushed the rock before him. This had blocked the way to a village, which was now accessible. Tehát most már el lehet oda menni. Akkor az mutatni ilyen titkos temető volt számára. Hogy Thanos már meggyágyult. May the goddess of light embrace you! Father, what are you doing? Are you out of your mind? You're killing innocent people here! Don't worry, son. I have this under control. This pathetic lot can't fight, and at best are prey for your depraved sister. I merely did them a favor. We can make good use of their strength in the fight against evil. After all, I can just resurrect them later. Ez átment Arthasba. Arise, dead heroes, arise! Receive the blessing of the purifying flame, and now bring chaos and destruction upon the creatures of the abyss. Destroy them together with my sinister foster daughter. Tehát így fogja, ellenkezett vele a falusi, azt inkább megölte. Hát akkor halottként jobb dolgodat veszem.
úgy volt vele. Tanosról eddig is tudtam, hogy egy bolond vénember, de ezek után már is teleportált. Nem baj, akkor ezt a bónusz temetőt is elfoglalom. Is that all you got, Daddy? Your Daddy. pathetic heroes can't even come close to beating me. What? You desecrated another graveyard? Talia, ruthless monster! I'm going to weed you foglalni. with a rusty nail. No, that doesn't sound very paladin-like, foster father dear. Time to die. It's time to pay a visit to a graveyard. Make ready! Most azt kíváncsi, hogyha rám teleportál, akkor mi történik? Tanos reached another village, whose access, as chance would have it, was also blocked by a rock. With one mighty blow, he destroyed the rock. Na, akkor azt is elpusztítottam, mert oda se lehetett menni An egyenlőre. uneasy feeling crept over Tristan as his father once again approached the ignorant and unarmed villagers. Azokat is kivégzi a jó ügy érdekében. Your little snots have completely mined out a gold vein. Az a vicces tényleg, hogy igazából a jó a gonosz. A gonosz meg a jó. Don't worry, son. Once we win, we'll bring them all back. The way you brought me back. No, father. I can no longer be a part of this. Then step aside. Get out of here, you traitor. Do not stand in the way of the light and the eternal flame. I will personally take care of this and eradicate evil. Tristan did not dare to confront his father and ran away. All that was left behind were the unarmed villagers and Tanos with a mad glint in his eye. No? I'm way too young to die. I was gonna take a trip around the world and... Strengthened, Tanos set out to resurrect new heroes. Ajjaj. Tristan már nem bírta apja mélyszállását. What? What's this crap? I just killed that goddess in the last game. And now, descend into the underground and bring death upon the creatures of evil. Your enemies are in the dungeon. Jaj, de jó. Ezek meg beteleportáltak egyből, vagy mi? Na. Talia had defeated a wave of Tanos' heroes. És ezzel végig. Talia, you depraved creature. I curse the day I welcomed you into my home. Talia and the graveyard-keeping evil had seriously thwarted Tanos' plans. Yet the dwarf queen Brynhild still stood at Tanos' side. Oi, that's right. And it's about time we got out of here. Go, Tanos. The thing with the dark elf brat will have to wait until later. What? Hold it. You still have a nice date with a spear waiting for you here. Not today, Talia. I just need a little more of that power, that evilness to charge the gauntlet. Only then can I destroy you and enable good to triumph. Damn paladins with their stupid portals. All right, creatures, swing those hooves, get a lead out, and get after Tanos at a gallop. Forward! And so, together with the pursuing evil, Talia set out in pursuit of Tanos. Fantasztikus, és meglettek az achievementek is. Szóval, hát eddig Tristan nyomába voltunk, most meg Tanos nyomába kell, hogy legyünk. De van egy sejtésem, hogy Tristan akkor be fog segíteni nekünk, hogy megállítsuk az őrült apját. Mert ő se látja szívesen, hogy
ártatlanokat mészárol, és akkor Thanos azt mondta, hogy feltölti a kalapácsát erővel, aztán majd foglalkozik velem. De tipikus paladin. Bubizik és hásezik. De mondjuk ez most nem bubizott, csak háselt. De mindig. Paladin. All's well that ends evil. Thanos had discovered that he could charge the gauntlet of finitude with evilness. It seemed obvious for him to perform evil deeds in exchange for letting the common good win in the end. Tehát Thanos rájött arra, hogy a gonoszsággal erősítheti a kalapácsát. Hát nem is lepődök meg, hogy erre betemedik Thanos. Mit kell csinálnunk? Thanos cannot be... Tehát nem hagyhatjuk, hogy Thanos 6000 evilness gyűjtsön össze. Legalább 20 hőst kínoznom kell, tehát akkor kapok egy új szobát, a Torture Chamber-t. A skillhez meg az a feltétel, hogy Thanosnak nem szabad hagyni, hogy egy jó dolgot is elpusztítson. És a képessége meg annyit tud, hogy 50%-kal nagyobbat sebeznek a démonok a jó dolgokba, mint például az unicorn is, tehát az ilyen bosszokba. That is the only way I can destroy the absolute evil! Thanos had obviously misplaced a few of his marbles. He marauded through the countryside, committing evil deeds in order to strengthen the good. I totally have this deja vu thing. Very strong third part vibes. But fine, I've got the spear for his head ready now. And this time, it's got freaking barbs. Nevertheless, the absolute evil had to react. A Thanos charged with evilness was a terrible opponent. For the good of the world, he had to be slowed and stopped. So now, we're trying to steal the evilness from right under his nose? Yes, that's the way it looks. Oh, hell yes, count me in. So we do what bad guys do, and we stick it to my crazy foster father in the process. Surely something useful could be done with the evilness later on. But first, Talia had to act faster than Thanos. Okay, let's get out there and start doing evil deeds, so we can stop my now evil foster father from doing evil deeds. For evil! Or for the good. Oh. Somehow I kind of lost the plot there somewhere. Forward, creatures! Oké, szóval versenyre kell kelni Thanosszal, hogy mi gyűjtünk hamarabb 15 000 evilness, mint ő. Thanos a jó ügy érdekében mészárol le embereket, hogy erősítse a fegyverét, meg magát. Tehát összejöttek a Dungeons 3 emlékek nekem is erről. És hogy nézzem, 2 bejáratunk is van. De eléggé szabad a terület a táborokra nézve, és akkor Thanos meg itt össze-vissza bandukol. Összetűzésben nem akarok kerülni vele, mert biztos egy hitel mindent. És akkor ott ír, hogy 4 perc után fogja a következő épületét kiválasztani, hogy Thanos megtámadni. Úgyhogy sietnem kell. Csak új talent, ez a Torture Chamber, jól hittem. Szóval a kis taknyokat kínozzák főleg ebbe a szobába, de arra van, hogy a hősöket így kínozzuk. Thanos dispatched his remaining faithful. Ők az abomination, azt nem érelem az embereimet.
heroes would attack the underground. No problem. That's basically extra evilness delivered free to my door. Right. Clean your weapons, oil your traps, and prepare a meteor Na, már közben Thanos támad. Evil had bagged some magnificent evilness. It was important to gain more of it than Thanos. The heroes' buildings presented themselves as high-field alternatives. Alternatíve. Ja, és rendesen elpusztította. És ezzel 200-at tud összegyűjteni Thanos. De ha ő 200-at tud összegyűjteni, akkor mi lehet, hogy én 120-at kapok? Thanos had captured a fair amount of evils. The planning evil could try to stop him temporarily by having its creatures engage him in a fight. Ha! Brilliant idea. I'm sure I would have thought of that too. Forward, creatures, into battle! Not all of you will survive, but that is a price I'm willing to pay. Most of the cities in the overworld were now just smoking ruins, but there were still mythical creatures living in the overworld. Thanos' demented gaze turned to these. It is my sacred duty to lead the light to victory. If I must destroy these good beings in order to do so, then so be it! A few stalwart heroes set about rebuilding the destroyed buildings. That's monstrous! We have to stop them! Forward, creatures! Stop them at all costs! Thwart their plan! Scrub the floors with soap to make them slip and fall! Hát persze, hogy megálltam. Tehát, ja, versenybe szállok Thanosszal, viszont Thanos úgy döntött, hogy így fogja és újraépít a város. Hogyha már lerombolta, és ilyen nagy békák jelentek meg, mint Good Being, tehát ezeket nem szabad hagyni Thanosnak, hogy elpusztítsa. Aztán Tristan üzent, hogy megállítja az apját a jó ügy érdekében. Egyszerűen nem bírja nézni, hogy az embereket öli. Hát Thanos meg azt mondta, hogy egy áruló. Visszafogott a nővérével, csak azért, hogy megállítsák. Jó, és akkor rendesen ott harcolt Tristan vele. Még Thanos klónokat is idéz. Hát mindegy, legalább elteredik a figyelmét rólam, meg a gyűjtegetésről. És ez lenne a Torture Chamber. Not the end of days. I shall return, light be praised. And be you certain this is clear. The light will prevail, be of cheer! Thanos has been stopped. I will return should he again attack innocent people. Nagyon jó, szóval Thanost, de amúgy most megölték, de megállították. Én nem értem, de akkor újra fog életre is fejezzem. Na, hogy mit kell tudni a pálya kapcsolatban? Piszkosul nehéz, mert itt már le kellett vennem normál nehézségre a fokozatot, egyszerűen hardban nem bírtam. Nem mondom azt, hogy lehetetlen, csak annyira piszkosul nehéz. Mivel nem elég, hogy Thanos ugye most ilyen God módban van. Azaz egy hitel bármit, és konkrétan sérthetetlen, tehát most is így, hogy 10-es szintű az összes egységem, így is alig bírtam megölni a szerencsétlent, és ez folyamatosan vándorol, meg így 4 percenként kijelöl egy távort, amit így felégethet. Aztán nem elég, hogy ezt csinál Thanos, még küldi az emberét is rám, aztán hát ugye hogy 3 helyről is jönnek, tehát folyamatosan támadják a dungeonemet, és itt a hard módban már olyat is látom, hogy az eliten
túli egységeket, tehát van az Elite-től nagyobb egységek is, valami, mi is volt, Commander, vagy mi volt a neve, Super Elite, azzal már nem bírtam. Az már piszkosul erős egység, az már minimum megfelel szerintem egy ilyen 8-os, 9-es szintű egységnek is, annyira nehéz. Aztán, hát olyan 4000 Evil-nél elkezd folyamatosan jönni két irányból ilyen, hát ilyen transporter, amit nem őriz semmi. Tehát azokat nyugodtan be lehet zsákolni, csak annyi, hogy gyorsak. És bármelyik épületet így leromboljuk, ahhoz mindig jönnek folyamatosan ilyen újraépítők, tehát arra is kell figyelni, aztán mondom, hogy ezek is támadnak folyamat. A dungeonon belül, nem akarom még lerombolni, szóval a dungeon belül itt található egy végtelen arany, itt, meg ennyi. Aztán, ha erre bányászunk, itt volt egy hatalmas pokeface-ek, de így ki tudunk szedni egy artifactet, méghozzá ezt, hogy a Demon Spell Artifact, hogy a Demon Spell-ek 10%-kal kevesebbe kerülnek. Nem sok semmi, de ez is valami. Aztán új épületünk, ugye ez a Torture Chamber, hát az achievement is úgy szól, hogy 20 hős legalább meg kell kínoznom itt a Torture Chamberbe, hát ez annyi. Tud, hogy itt leverjük a hősöket, és akkor a kis taknyokat bebasszák. Jó, akkor visszamegyek francba. Szóval oda beosszák a hőst, és akkor a démonok meg elkezdik kínozni, és abból szedhetünk jó sok Evil-nest. Most nem jó sokat, csak így, hát mondhatni, hogy nem is találtam még annyira Evil-nest garantált épületet, kivéve ugye van ez a prison, de azon kívül most ez van csak. Hát ugye én főleg csak démonokra mentem rá, nem is érdemes szerintem ez a pályán mást csinálni. Aztán még arra kell figyelni, hogy vannak ugye ilyen lávafészkek is, ebből jönnek ezek a tűzelementálok, akkor ezzel be is fejezem. Thanos bácsitól itt az szem előtt belopom. Plusz, hogy megmutassam, hogy Thanos mennyire tudom kinyírni, így, hogy az összes egységem maxos. Látszik, hogy alig sebzek rá. Igen, kb. Amikor 4 HP-re leüsszem az életét, akkor fogja azt így elmenekül. Igen, még ez a két épület, ami itt található, a legszélén. Hát oda inkább csak az ilyen grogóval lehet bemenni, mert ilyen erős tornyok őrzik. Azokat meg jó nehéz ugye leverni. Hát az a baj, nem tudok mit tanácsolni. Készüljünk fel mindenre. That should be enough evilness to feed Gorgu. So, little baby, eat up all that. És most mind a 15 000 gazdaságot bezabálja. És most a teljes formájában van Grogu. What's with all the pessimism? Dungeon Lord Gorgu will thoroughly kick Tanos's butt, and then that barbed spear I mentioned earlier comes into play. Ennyi, Gorgu szétrugja majd a seggét. És sikerült megcsinálnom, úgy látszik, az achievementet is, meg a skillt is elérnem. Kiváló. The duel. It's time to duel! Dungeon Lord Gorgu and Tanos stood face to face. Both were getting ready for an all-important battle. Ja. A nagy csata. Grogu szembeszáll Thanosszal, szétrugja a seggét. Azt mondja, hogy az achievementek eléréséhez 70% alá nem mehet az élete Gorgunak, és az összes ilyen jó, tehát az ilyen boss-t le kell vernem. Képesség meg azt tudja, hogy az összes ilyen dungeon talent fának a értékét, tehát hogy 30%-kal kevesebbe kerül, mint goldban, még even ezben jó, az
És nem használtam azt a varázslatot, hogy démon portálja feltétele. Gorgu had ingested enough evilness to remain in the guise of the Dungeon Lord for an extended period of time. But Tanos was also able to strengthen himself somewhat. Both opponents now faced one another in an implacable duel. Ó, nagy leszámolás. Here some quick camera cuts to the grim faces of the two opponents, like the ones you used to see in the anime series of your youth. És milyen igaz? Stare down could fill out several volumes all by itself, but just for you, we've condensed that down to one line of dialogue. ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう。では十分近づくがよい。 Then the two opponents began to throw wildly powerful missiles at each other's ears. But such an epic battle with unusual attacks and such took its toll, and both sides retreated for a short breather. Men, despair not. Micsoda epic harc. Prepare for the final battle. Fight at my side. Together, we will destroy evil once and for all. This rousing speech, together with the threat of beatings in the case of non-compliance, served to mobilize Tanos's reaming heroes. It would certainly make sense for Talia to support Gorgu as well. Really? I thought Gorgu would make short work of Tanos now. After all the stress of the previous mission. Is someone trying to grind out a little extra game time? But hey, fine, don't let anyone say I let evil down. I'll throw wave after wave of my creatures at Tanos if I have to. Up you get, you lazy bums. Pick yourselves up, build a dungeon, raise an army, and severely rearrange Tanos's teeth. Jó, szóval 15 percünk van, hogy felkészüljünk. Pretöltőd. Szóval 15 perc múlva Gorgu mint összecsap Tanosszal, és támogatnom kell őt. Mert Tanos embere is támogatják Tanoszt, úgyhogy fel kell készülni alaposan. Még jó 1 perc van a nagy csatáig. Meg is jelöli a helyszínt, szóval szerintem oda küldöm az egységeimet. Támogassák Gorgut. És hát közben meg is jelent ez a mini boss, hogy a béka meg a házikó. Keresztül kell, hogy vágjak rajta. Francba. Max nekem jön, de át kell, hogy menjek. Közben én felkészültem ilyen csapdákkal is, mert sose tudni. Főleg amíg így védem a Gorgu seggét, addig lehet, hogy be fognak támadni is. Tehát majd kiderül. Aranyból érdemes errefele, északfele bányászni, mert itt van egy végtelen forrás egyből. Plusz itt találunk egy ilyen erekét, ami megnöveli az összes egységnek az armorját. Tanos and Gorgu had recovered enough and once again joined in fervent battle. A duel worthy of mention in the history books was in the offing. Gorgu was just getting a feel for what it was like to actually be the Dungeon Lord. He had meanwhile discovered additional powers. Thus it was possible for him to heal himself on the one hand and to execute a powerful additional attack on the other. However, it took him a while to gather the strength for these skills. The little rugrat really does have a few tricks up his sleeve. Wonderful! Those are just the things needed to smack Tanos right in the kisser. Forward, Gorgu! Kick the old man's butt! Faithful to me! Support me in my fight against evil! Heroes set out to attack Gorgu. It was probably very sensible for the outwitted evil to take some countermeasures. Like hell! Creatures to Gorgu! Support him in his fight against the good, evil, good? Ugh, I have no idea what Tanos is
even supposed to represent anymore. Anyway, bash his head in, stick it in a blender and make yourself some cocktails. Ez nem nagyon tetszik. Alig sebzek bele. Tanasz bratyóba. Ráadásul ilyen nagy teleteket is nyom. És közben be kell védelem ugye Grogut is. De folyamatosan csökken az élete neki is. Hát bevédeni bevédtem. Battle Phase 3. Particle Power Attack. Ó! Ezt kéne használnom. Bocsánat. Úgy. És akkor így... még healing képesség is van, nagyon jó. Csak nem vettem észre. Tehát így mondjuk jó. És akkor az achievement úgy szól, hogy 70% alá. Francba teletivel úgy elkapott. Itt nem egy hitel szerencsére a teleti, de akkor is. Szóval 70% alá, hát az kb. Így ennyi, tehát itt azzal nem mehet, hogy az achievementet megszerezzem. Jön egy újabb támadás Grogu ellen. És igen, amúgy vannak ilyen épületek, hát 4 darab épület van, már egyet elfoglaltam. Szerencsémre. Both Grogu and Tanos withdrew yet again to recuperate. Talia and the army training evil took advantage of this brief respite to regroup. Heroes who had planned to do battle with Grogu now made their way into the dungeon after all. Jó, hát a dungeonben ezek már nem fognak menni hiába. Jó, hát 15 perc van a következő csatáig, addig fel kell készülnöm. Szerintem az a legegyszerűbb, hogyha még azelőtt letisztítjuk ezeket az épületeket, meg a 2 minibosst. Meg le az achievement is, és ne is kelljen bele foglalkozni. Megkezdődik a második harc. Az itt lesz. Lent. Mennyi idő alatt nagyjából szépen elpusztítottam az épületeket. Ne kelljen azzal foglalkoznom. Another base belonging to Tanos' faithful was destroyed. Grogu used his most powerful blow in the fight against Tanos. Nyomok egy ilyen Baleful Tempest. Ez ugye azt tudja, hogy attack speedet megnövelem a felszínen, plusz a mozgások. Úgyhogy most be kell segítenem Grogunak mindenképpen. Mindent bele kell adjak. Azt mondta, hogy ha 3 csata után még van élete, ezután mi lesz? Vajon? Miért csak ezt a nagy területi támadását nyomja? Gyorsan ki lehet állni belőle. Meg ezzel már fejlesztettem az egységeimet. Én amúgy így mentem rá a talentra. Én mindig ezeket fullozom, mert ugye minél nagyobb szintű ez, annál nagyobb szintű lehetnek az egységeim, szóval én ezt tartom minden egyes pályán prioritásnak, hogy ez a 3 meglegyen minél hamarabb. Meg hogy az egységekből mindent is tudjak venni, hogy csak kinézek magamnak. Tanoszt lassan lemegy 50-re. Következő harcra meg még jobban fogok készülni. Addigra már talán meg tudom ölni a minibosst. 2 minibosst. Nem a szerencsé, hogy
ritkábban nyomja. Szerintem hard fokozatban sokkal többször nyomja Thanos ezt a nagy területi támadást, meg lehet, hogy erősebbet is csap vele. Jó, ebből kiállunk. És már jön még 2 csapat egyszerre. És ahogy látszik, ezek már elitek. Lehet kap egy ilyet. Thanos. Szépen lőtte a HP-ját. Az előzőt szerintem félre nyomtam. Whether it was to catch their breath or whether they went out for a coffee together is unknown. Heroes who had planned to do battle with Gorgu now made their way into the dungeon after all. Jó, hát jöjjenek, még jó 2 perc hátra. Elég gyorsan megölöm ezt a békát is, meg úgy csináltam, hogy miket tud. Nem volt időm kitapasztalni. Ha látom, tud charge-olni. És hát nem charge-ol, hanem a nyelvével. Mit csinál, meg békákat idéz. Csinál valami nagy befögés, hogy mi ez? Nem tudom, mit csinált, de fight. Stunolt is. Esetleg csak egyszer kell megölnöm, legalább az achievement miatt. Nagyon jó. És akkor a harmadik, egyben utolsó harcot fent lesz. Szóval reméli a narrator, hogy az utolsó harc lesz, mert kifogytak a csatatérből. Ezt most jól bekapja Thanos. Közben adok neki egy HP regent és egy B-full tempestet. És használok. Utolsó csatára meg szerintem ezeket hullazom közbe. Talentokat. De már nem fogják legyőzni Gorgut. És itt vagyok. És időben befoglaltam az összes épületet, minibossokat, úgyhogy már nem is kell másra figyelnem, csak erre. Szétrúgjam Thanos segéd, és már nem sok van hátra. Hát talantokból én mondom, mindig erre érdemes rakni erre az első 3-ra. Hát sietni kell. Amúgy én is csak azt csináltam, hogy gyorsan megcsináltam kezdi csapatot, vártam 15 percig. És akkor... Na, meg is halt, ennyi volt. Goodbye Thanos. Again. Ez azért hard mode-ba tényleg baszottul nehéz lett. Jó van, Uther van a bit. Take that, old man. At first, I thought it was stupid of Tristan to resurrect you, but I've reconsidered. You are such a crazy friggin' scumbag that you really do deserve to die twice for this. But with the last of his strength, Thanos managed to use the Gauntlet of Finitude. What happened next is so blatant that we have to show it in a cutscene. Na, lássuk azt a cutscene-t.
És meglettek az achievementek is, kiváló, meg a új képesség is. Fasza. Szóval Talia azt mondta Tanosnak, hogy igen, hogy olyan seggfej vagy, hogy te megérdemled, hogy kétszer meghalljál. És Tanos meg gondolom csinált egy olyan trükköt, amire nem számítottunk, nézzük is mi lesz az. Nobody expects the Spanish Inquisition! The battle between Tanos and Dungeon Lord Gorgu raged. Both opponents assumed their best anime fighting poses, sized up their opponent, and then exchanged blows. Best anime fighting poses. The JoJo reference. But even though the fight dragged on due to Gorgu's inexperience, the end was predestined. Tanos was forced further and further into the defensive. Ó, a kövek. In his distress, Tanos saw himself with only one remaining option. He took the stones of finitude and stuffed them into his mouth. Ezt megette a köveket. Tanos was bathed in an unnatural light, with flames rising from his eyes. He grew and grew as his muscles swelled and his body deformed. Ajjaj. Morébbi baj lesz. Hurled the stones of finitude away yet again and scattered them in all directions. In his new form, Tanos was now significantly stronger than the inexperienced Gorgu, and with one mighty blow, the mutation hurled the Dungeon Lord in training to the side. Then the creature turned towards Talia. Its eyes began to flash. Destructive laser beams, yes, that's really what it says here, shot out of its eyes toward the Dark Elf to destroy her. But this was the moment for heroes, and so Tristan pushed his stepsister Talia aside, out of the line of fire. So now, instead of Talia, Tristan was scorched by Tanos' laser eyes. Awesome. Talia had no time to check on her stepbrother, but fled as fast as she could. Csűha. If looks could kill, Tanos had destroyed the gauntlet of finitude and absorbed its power. The resulting transformation was unpleasant. Talia and the fleeing evil got the hell out of there. Na, erre tényleg nem számítottam. Ez olyan volt, mint a spanyol inkvizíció, nem lehetett rá számítani. Szóval ja, Tanos megette ezeket a köveket, és átalakult ezért a nagy szörnyé. És olyan hatalmas erője lett, hogy fogta és lebicslepelte Grogut. Aztán lézer szemeivel becélozta Taliát, le akarta lőni, csak Tristan, a testvére megmentette, és ő halt meg. Sajnos a testvér szeretett, egész játék alatt civálták egymást, anyázták, így kurvanyázták egymást, de büdös vagy, de ezt csináltad gyerekkoromban, meg minden. Ami csak kifért a csövön, oltották egymást, aztán a testvér szeretett. Hát, ja, és akkor most az van, hogy Tanos elől menekülni kell, mert nincsen semmi esélyünk ellene. Ez már szó szerint tényleg God módba váltott, nem mint hogyha eddig nem lett volna erős. De hát Tanosból, a Tanostól látszik, hogy nem szabadulunk egyáltalán könnyen. Na, hát innen fogom folytatni majd akkor. Kíváncsi vagyok, hogy mégis hogyan fogok akkor erőt szerezni, hogy ezt a Tanos leverjem. Úgyhogy ez majd kiderül. Szerintem ez az utolsó videóm erre az évre. Úgyhogy a következővel majd jövőre, azaz 2024-ben fogom majd feltenni. További kellemes ünnepeket tudok kívánni mindenkinek, és én szépen megköszönöm minden egyes nézőmnek, aki végigkövetett ebbe az évbe, az újonnan érkezőknek és a régebbieknek is. Szóval, Black Venom voltam,
további kellemes ünnepeket, és majd találkozunk 2024-ben. Addig is, sziasztok!